Nem úgy te! Nem tudom menni. Sus, picsorú, sus! Pörtie! Nincsen senkinek nálunk se. Pungátok van, egy pungátok, rossz pungátok van. Ale kicsi. Milyen kicsi? Vegyetek egy pungát, pufalt eztek a segetalkal, az de se szúnye. Lehet, hogy még van itt, mi ez? A kéket az nem lesz, hát gondoltam én is. Ez a kék az enyém nagyon jó megy. Olyan jó. De aztán úgy menj. Csak szélrágta a kutya. Volt belőle 4 vagy 5 ötletre, mit tudom én. Duce, numai, duce tu. Ó, ti sose tudtok menni. Hogy, már mikor nettával tudok menni? Felhozzák az elének, azt megyünk, jó? Megyünk? Melyik hármon? Nem kell. Hármon, de nekem nincs szánka, miért kérem? Pörtie! Hát az mi? Ja? Jaj, nem bírok megállni a lábom. Adjátok, Iza! Már csak egyszer megyünk az Akkor sem mentek le.